fiatal lány volt. Ám ölébe ejtett szemmel már úgy ült, mint dústerhű nő, ki révedezve sejti már a rejtett jövőt, mely szíve alján csendben ő. Maga körül minden zajt elfelejtett. Lesiklott róla gond, tér és idő. Körötte durva lármás utasok tolongtak, s ő csak ült és olvasott. Néztem hevült arcocskáját merengve. Ki tudja, milyen sötét hivatal felé viszi szegény leányt a zengve robogó zsúfolt sárga ravatal. De addig még övé a betűk lelke. A kopott regény minden szava dal. Grófnővé szépül, herceg lejt feléje, s féltérden helyezi szívét eléje. S megáldottam magamban ócska könyvét, mert lehet akármi ponyva, bár letörli egy sorsocska árva könnyét, a vadvilág többé nem új sivár, egy árnyalattal tűrhető, egy gyöngét sóhajja jobb, nem fáj úgy élni már. Egy rossz író is érhet föl tisztelt rendű és rangú 36 minisztert. Ó, hadroncsák hát mások a világot, politikák, jelszavak és hadak. Csak a tollakat ne fogja meg átok, író kicsinye, s nagyja rajta csak. Isten szívét nem bízta csak ti rátok. S még ég és föld búsrommá omlanak, hű könyveinkben daloljon a lélek, vígaszos tatszal. Mégis szép az élet.